Na valaki már merül, bazd meg. Vagy nem az volt? Öcsém, világosabb van, mint nappal, bazd. És ha nem volna most mobilunk, akkor mi van? Akkor nem mehetnénk a börtönbe. Bazd. Azt a kurva életben, rohagy meg! Ó, bazd meg! Világíts, hát nem lát semmit a koma. Mit csinál? Én kamerázok. Igen. Bazd meg, csak megmutatjuk a kollégáknak, Ja, hogy hogy így? dolgozunk. Jó. Mobillal, mi? Egy jó YouTube felvétel, hé. Na, De faszom. menj már a börtönbe! De bazd meg, ilyenkor azon eltűnik a látásom. Tényleg nekem is bazd meg, csak az a izé, hogyha ha csak hozzáérek ez a rohadt gombhoz, akkor piros. De ha véletlenül jobban hozzáérek, akkor már Nálam még a tok is eltűnik egy pillanatra. elsült, tudod.